Szerencsekerék a sátor előtt, bent közös fotókészítés. Az asztalon különböző tájékoztató kiadványok az EU-ról, de vállalkozásokat is bemutattak a fiataloknak. Voltak helyi termelők, helyi borászok, tésztakészítők, voltak helyi lekvárok, helyi kolbászok, voltak itt nagy gyógyfürdőtől, voltak itt a könyvtáraktól. Ebből is lehet látni, hogy milyen széles a spektrum, amit az Európai Uniós források lefednek vidéken. Éppen az a célja a kampánynak, hogy például a sikeres vállalkozásokon keresztül bemutassa az Unió vidékfejlesztési támogatásait. Megtudják az emberek, hogy mit tesz az Európai Unió a vidéken élő emberekért. Szerencsekerék van, kvízjátékok, helyi termékeket bemutató gasztrosarok, virtuális élményt is meg lehet nézni, és rengeteg hasznos információval találkozni. Az Európai Bizottság mezőgazdasági főigazgatóságáról, a vidékfejlesztés városfejlesztési főigazgatóságáról is voltak itt kollégák. Tőlük is információkat kaphattak az érdeklődők. Az EU a vidék jövőjéért kampány szervezői a busójárásra látogattak el elsőként Magyarországon. Még három vidéki helyszínre mennek. Összesen 7 EU-s országba látogat el ez a kampány. Francia, görög, lengyel, litván, olasz, spanyol helyszíneken bemutatkozva még a bizottság kezdeményezésére.